azt, hogy kiléphessen ide a színpadra, és megmutatass, hogy mit. Mert mindenki a tábori celeb szeretne lenni! Még egyszer egy nagy tapsot neki! Nem kell vászak a gyalogbillat, hát kinek nem? Esetleg egy saját ház, de nem baj! Hát akkor fogadjuk nagy szeretettel Borokát! Mutasd, mit tudsz! Jó Isten, fenn a kék égből, küldj egy férfit a készletből, ki hódítós, nem lódító, hú, ez van a stúdió. Istenkém, még egy hír is vár, spájz is kell, egy kis élésztár, hurkassunk a pár kiló, hú, ez van a stúdió. Az egész megjelenésed, a kiállásod a gyermekkoromba repít vissza, amikor ilyeneket hallgattam, ilyen spájzokban habzsoltam a sunkát. Igazán nagyszerű produkció volt, egy igazi csillag vagy, aki még csak most kezd felszállni az égbe. Milyen mesét fogsz mondani? Hát, én ilyen Léva környéki népmesét, lehet, hogy műmese, na de hagyj. Nagyon jó, hát akkor vágjunk is bele. Hát, jó paraszthoz méltóan, el is kezdek. Hogy döglött meg Bodri kutyát? Hát ugye, Eszterházi grófnő, ugye mindenki ismeri, annak volt egy lánya. Ez megörökölte a kastélyt, ugye az ott volt Lévánál. Tudom, hogy odébb volt, na de Lévánál. És akkor elment 2 hónapra gyűgyre. Ugye, ott ilyen híres gyógyfürdő van. Ott volt 2 hónapot, ugye még abban az időszakban, mikor nem volt se tévé, se rádió, se lazánya, se újság. Na talán levelezés volt, na de az se jött neki. Aztán lejárt a 2 hónap, jött érte a hű kocsisa, Kubo. Bimbi, nem is olyan rossz? Hát akkor nyomjad! Üdvözlöm, érintem, nem tudatom. Nem emlékeztetem, nem tudatom. Nem zavarom, zavarom, csak figyelem. Belefeledkezem, beleutazom, nem csürgetem. Nem várom, nem bánom, és nem sajnálom, hogy nem sajnálom magam, megadom, megadom, dom, neki megadom magam, neki megadom magam, neki megadom magam, neki megadom magam, de felkavarom, felkavarodom, megálmodom, belátom, megkövetem, megkövetelem, megszelítem. De meggyújtom, eloltom, meggyújtom, eloltom, megoldalmazom. Elragadom, elragadtatom magam, magadom, megadom, megadom, neki megadom magam. Neki megadom magam, neki megadom magam. Neki megadom magam, neki megadom magam. Köszönöm. Fratelli d'Italia, l'Italia seresta dell'elmo di Scipio, se cinta la testa, dove la vittoria le poiga la chioma, che schiava di Roma, e Dio la creò. Stringiamoci a corte, san pronti alla morte, san pronti alla morte, l'Italia chiamò. Stringiamoci a corte, san pronti alla morte, san pronti alla morte, l'Italia chiamò, sì!